Mi már megtaláltuk az igazit. Kívánom neked is, hogy a Kalivita legyen az a cég, amellyel álmaid valóra válnak. Szakértők szerint csak olyan céghez csatlakozzunk, aki már bizonyított, legalább 5-10 éves múlttal rendelkezik, és valós eredményeket tett le az asztalra. Tény, hogy a ma induló vállalkozások 80%-a 5 év múlva már nem is létezik, így az újonnan induló cégeket fenntartással kezeljük, bármennyire is vonzó a jövőkép, amit felvázolnak. A Kalivita 30 éve megbízható, stabil háttérrel támogat bennünket, számíthatunk rá a jövőben is. Sok cég egy-egy termékkel próbál piacot hódítani, így kénytelenek mindenható csodaszerként reklámozni portékájukat. Ideig óráig sikerül ezt a látszatot fenntartaniuk, viszont néhány hónap, év elteltével mindenki számára nyilvánvalóvá válik, hogy korrekt szolgáltatást csak is széles termékválasztékkal tudunk nyújtani. A Kalivita több mint 100 terméke biztosítja számunkra, hogy mindenkit igényeinek megfelelően tudjunk ellátni. Általában a hálózati termékek ár-érték aránya elfogadható, viszont néhány cég mégis hatalmas árrést épít a termékek árába azzal a céllal, hogy forgalmazóit elkápráztassa a jól hangzó visszaosztási százalékokkal. Sajnos ennek a levét is a fogyasztó issza meg, és előbb-utóbb kiábrándul egy-egy cég termékeiből, hiszen irreálisan magas árat fizetett értük. A Kalivita termékei nagyon korrekt és elfogadható áron kaphatóak, sok hatóanyagot tartalmaznak magas dózisban és nagy kiszerelésben. Talán ez az egyik legfontosabb szempont, ha MLM céget választunk. Stabil üzletet akkor tudunk felépíteni, ha szinte mindenki számára elfogadhatók a regisztráció feltételei, és bárki megengedheti magának, hogy csatlakozzon. Sok cég mégis hatalmas összegeket elkér a belépésért, azt ígérve, hogy az újinduló munkatárs gyorsan fog pénzt keresni, ha behoz néhány embert szintén több száz vagy akár több ezer eurós belépőcsomaggal. Sajnos ebben az esetben is gyorsan kiderül, hogy az átlagember ezt nem tudja teljesíteni, de mire feleszmél, már a nyakába vartak egy hatalmas csomagot, tele olyan termékkel, amire nincs is szüksége, és erőszakkal próbál túladni rajtuk. Sok hálózati cég már a legelején hatalmas elvárásokat állít a fogyasztók, tagok elé, kötelező havi vásárlásokkal és erőszakos üzleti tervekkel. Így aki kifizette a hatalmas belépőcsomag árát és már a legelején is havonta magas összegekért kell vásárolnia, hamar elveszíti motivációját, és kényszerből fogja vinni cége hírét, majd egy idő után kiég, és kiábrándultan, MLM sérültként ítéli meg a többi céget is. Ezzel szemben a Kalivitánál fogyasztói szinteken akkor is jutalékot kaphatunk, ha véletlenül 1-2 hónapban nem is történt személyes vásárlás, viszont a csapatforgalma alapján jogosultak vagyunk rá. Természetesen, ha nagy üzletet szeretnénk, érdemes rendszeresen fogyasztani táplálékkiegészítőinket, hiszen így tudunk hitelessé válni mások szemében. Ezzel szemben a Kalivitánál már néhány termék megvásárlásával elindulhatunk, és mindenki számára elfogadható regisztrációs feltételeket tudunk nyújtani. Sok hálózati cég már a legelején hatalmas elvárásokat állít a fogyasztók, tagok elé, kötelező havi vásárlásokkal és erőszakos üzleti tervekkel. Így aki kifizette a hatalmas belépőcsomag árát és már a legelején is havonta magas összegekért kell vásárolnia, hamar elveszíti motivációját, és kényszerből fogja vinni cége hírét, majd egy idő után kiég, és kiábrándultan, MLM sérültként ítéli meg a többi céget is. Ezzel szemben a Kalivitánál fogyasztói szinteken akkor is jutalékot kaphatunk, ha véletlenül 1-2 hónapban nem is történt személyes vásárlás, viszont a csapatforgalma alapján jogosultak vagyunk rá. Természetesen, ha nagy üzletet szeretnénk, érdemes rendszeresen fogyasztani táplálékkiegészítőinket, hiszen így tudunk hitelessé válni mások szemében. A hálózati rendszerek lényege, hogy találjunk sok fogyasztót, akiknek szimpatikusak termékeink, és hosszú távon szeretnék fogyasztani őket. Jó tapasztalatok esetén pedig akár tovább is ajánlják azokat. A Kalivita táplálékkiegészítőire mai világunkban mindenkinek szüksége van, hiszen az életmódunk és a táplálékunk megváltozott minősége ezt elengedhetetlenné teszi. Mivel az egészség az első helyen áll minden ember életében, így termékeinkkel pont azt az értéket őrizhetjük meg, ami a legfontosabb számunkra. A minőségre pedig a legjobb garancia, hogy 30 éve médiareklám és kötelezettségek nélkül töretlenül működik és fejlődik cégünk, hiszen a jó tapasztalatok mindig is hitelesek és elérhetőek voltak. Mivel fogyóáruról van szó, így akiknek bemutatjuk cégünket, és elégedettek lesznek termékeinkkel, hónapról hónapra megrendelik őket a központból, hálózatépítőink pedig a forgalom alapján jutalékot kapnak. Az MLM cégek képzési rendszere köztudottan jó, és elismert az üzleti világban.
Fontos szempont munkatársaink számára, hogy naprakész információkkal és tudással rendelkezzenek mind a termékekről, mind az üzletről. Így a Carivita hatalmas hangsúlyt fektet a hálózatépítők és termékforgalmazók képzésére. Számtalan infóest, konzultáció, szeminárium, tréning, nyomtatvány, hírlevél, CD, DVD, könyv teszi lehetővé, hogy aktív tagjaink mielőbb sikereket érjenek el cégünknél. Miközben személyiségünk is fejlődik, olyan készségekre és képességekre tehetünk szert, melyek segítségével bármekkora vállalkozást fel tudunk építeni. Bizonyára önök is találkoztak már olyan MLM hiénákkal, akik az elmúlt 3 évben már az 5. fantasztikusnak ígérkező újonnan induló céggel keresték meg önöket. Amint jön egy kecsegtetőbb ajánlat, odébb állnak, és a szakma hírnevét csorbítva hozzák el a földi paradicsomot. Köszönve a Carivita vezetőségének és üzleti filozófiájának. Egy olyan stabil háttérrel tudunk dolgozni, ami 25 éve rendületlenül kiáll értünk, és mindent megtesz azért, hogy minőségi életet élhessünk. Szponzoraink közel 3 évtizedes tapasztalata, elkötelezettsége és cégünk iránti hűsége példaértékű és követendő lehet mindenki számára az európai hálózati cégek piacán.